Sziasztok! Hozom a szokásos hétvégi mit gondol, mit érez a szeretett személy kérdezősködésünket, úgyhogy lássuk, mit gondol a tudatos szinten a szeretett személy, az, akire most éppen gondoltok. Mit gondol ő tudatos szinten? Mi van a fejében, az agyában, mivel foglalkozik éppen? Mit gondol ő? És lássuk tudatalatti szinten, mi van a fejében, a tudatalatt, amivel még nem akar szembenézni, amire még nem akar gondolni, még nem akar rágondolni, de azért már motoszkál benne. Mi az? Lássuk, mi az, amivel még nem akar foglalkozni. Úgy. Tudatos szinten kijött a szerencsétlenség, a gyermek, a veszteség, az özvegyasszony és a halál. Nekem ez most azt mutatja, hogy valamit, egy olyan helyzeten gondolkodik, amiben vagy egy gyermeknek van szerepe, ugye van akinél ez ami játszik, vagy pedig egy újrakezdésnek, ami végül is nem jött be, ami inkább veszteséget okozott neki, mint hogy jó lett volna, és emiatt nagyon-nagyon szerencsétlennek érzi, vagy gondolja magát, és a gondolataiban szerepel egy idősebb nő, aki közel áll hozzá, de hogy most így a családjában van-e konkrétan, vagy más a környezetében, ez ebből most még nem derül ki. És ugye a halál jött ki, ami viszont egy nagy változásra utal, a gondolataiban valaminek a megváltoztatásán gondolkodik. Lássuk itt most, hogy a gyermek mire vonatkozik itt most. A gyermekre vonatkozik, vagy egy új kezdetre, vagy mire vonatkozik itt a gyermek? Kivel, mivel? Itt egy jelen esetben ugye kijött rá a szerelem, a féltékenység és a gondolatok, ami azt mondja nekem, hogy pillanatnyilag még fél arra is gondolni, hogy a szerelmét újra kezdje, vagy hogy új szerelmet, tehát hogy újra a szerelmével foglalkozzon, vagy az érzéseivel, pontosabban a szeretet teljes érzéseivel foglalkozzon. Miért fél erre gondolni? Mi az, ami miatt fél? Milyen kommunikáció? Azért fél, mert hogy kevés jelenleg a kommunikáció, gondolom, akivel az érzéseit meg szeretné élni, azzal pillanatnyilag kevés a kommunikáció, és lehet, hogy azért gondolkodik ennyire rajta, mert hogy nem tudja, hogy mire számítson, és ezért fél. Viszont nagyon erősen gondolkodik rajta. Lássuk, mit jelent itt az özvegyasszony. Kire vonatkozik ez az özvegyasszony az ő gondolataiban? Ki ez az özvegyasszony? Mi ez? Mi ez a házasság? Mire vonatkozik itt? Nagyon mély és nagyon erős vágyakozás van benne. Egy költözésre vonatkozóan.
Lehet, hogy éppen ehhez az özvegyasszonyhoz akar költözni, vagy ennek az özvegyasszonynak van szerepe abban, hogy ő költözni szeretne onnan, ahol jelenleg van, és ez így már beleette a gondolataiba magát is, és szinte állandóan e körül járnak a gondolatai. Milyen változásra utal itt a halállapja? Mi az, ami változik? Miben akar ő változtatni, vagy mire vonatkozik itt ez a változás? A hamisság jött ki, az ellenség és a hűség. Ő arra gondol, hogy ideje lenne ahhoz való kapcsolatát, annak a kitartó kapcsolatát az ellenséghez, aki neki rossz akarója, ahhoz fűződő kapcsolatát ideje lenne neki ezen változtatni, mert nem igazi az a kapcsolat, nem őszinte az a kapcsolat, hamisságon, hazugságon, becsapáson alapszik. Szóval nagyon erősen gondolkodik rajta, hogy ezt a hozzáállását, ezt ideje volna megváltoztatni. Nagyon. Lássuk akkor most a tudatalatti szinten, azon a szinten a gondolatait, ami lehet, hogy mondjuk álmában megjelenik, de nappal még nem mer rájuk így gondolni, ott kijött a váratlan öröm, a tolvaj, a remény, az üzenet és a lelkész. És ez nekem azt mondja, hogy reménykedett ő egy örömteli eseménybe, ami csak úgy megtörtént vele, de valamilyen oknál fogva ez nem jött össze. Ez olyan, mintha ellopták volna tőle ezt a reményt. És mert én úgy gondolom, hogy lehetett itt egy véletlen kommunikáció, egy olyan találkozás esetleg, ami újra a reményt ébresztett benne, de ez valamilyen oknál fogva, és ez nagy váratlan örömként érte, és ez valamilyen oknál fogva meghiúsult, és nem jött össze, és nagyon-nagyon szeretné, hogy ez a lelki kapcsolódás, ez a lelki kommunikáció, ez működjön. Lássuk, mire vonatkozik itt a remény. Miben reménykedne ő, vagy miben reménykedik ő a tudatalattiában? Pénz és hosszúság és a szomorúság. Abban reménykedik, hogy ez a szomorúság és bosszúság, amit a napjaiban megél, azt végre felváltja valami nagyon jó dolog, és azt hiszem, hogy leginkább a pénznek örülne. Itt most nem érzelmekre gondol, vagy látok én utalást. Lássuk, mit jelent itt az üzenet. Milyen üzenetre vár? Milyen ajándékra vár? És esetleg munka. Az üzenetre kijött az ajándék, a katonatiszt és a ház. Most ez is nekem azt erősíti meg, hogy ő a tudatalattiában nem mer még szembenézni vele, de valószínűleg valamilyen stabil munkára vágyna. Mit jelent itt a lelkész? Hadd lássuk, ez mire utal. Egy stabil munkára vágyna, és az előbb, ahol a pénz kijött, ott is inkább a munkát éreztem erőteljesebbnek, hogy egy munkában reménykedik, és lehet, hogy itt az első 3 lap
az arról szólt, hogy volt neki egyfajta munkalehetőség, ami meghiúsult, és ez nagyon nagy bosszúsággal járt számára, és nagyon szeretné, hogyha végre ez összejönne, és itt később is arra gondol, vagy hát arról beszélnek a lapok, hogy nagyon örülne már végre egy munkának, ami hosszú távra szólna. Viszont a lelkészre is rákérdeztem, hogy mit jelent itt a lelkész, és arra kijött az örvendezés, a bíró és a szerelmes nő, ami azt jelenti számomra, azt mondja, hogy nem meri még bevallani magának, de tudat alatt nagyon reménykedik abban, hogy végre születik már egy olyan döntés, kiben, lássuk esetleg kiben, hol. Hát csak annyi jön, hogy szerencsés döntés, hogy ő a szerelmes nővel, tehát az ő szívének választottjával tudjon lenni. De egyelőre ez még ugye a tudatalatti gondolataiban van, ezzel még valójában nem foglalkozik, még nem, valószínűleg nem tart itt, hogy ezt így beismerje magának. Jó, akkor megnézzük most, hogy milyen érzések foglalkoztatják őt most. Milyen érzések azok, amelyek az ő lelki világát, érzésvilágát most lekötik. Milyen érzések vannak ő benne, most általánosságban véve, és most nem rátok kifejezetten, hanem hogy milyen lelki állapotban van tulajdonképpen. Hát, ha kapunk róla valamilyen bővebb ismeretet, tudást. Lássuk, tudatos, megélt szinten milyen érzései vannak, milyen megélt érzései vannak. Özvegyasszony és örvendezés, kevés pénz, ellenség és a szerelem. Úgy. És azokat az érzéseire vagyok kíváncsi, amiket még nem mer magának sem bevallani. Milyen érzések vannak benne ott mélyen legbelül, amiket nem mer így magának bevallani. Lássuk. Vágyakozás, remény, a ház, a féltékenység és a halál. Jó, tehát akkor a bevallott érzései között van az özvegyasszony, az örvendezés, a kevés pénz, az ellenség és a szerelem, ami arra enged következtetni, hogy elég magányos jelenleg, kevés, úgy éli meg, hogy kevés az öröm az életében, és van valami olyan az életében, személy valószínűleg, aki az ő szerelmes, szívbéli érzéseit, hát, hogy úgy mondjam, tönkreteszi, teljesen besározza, beszennyezi. Ez amit ő megél most. Lássuk, mit jelent itt az özvegyasszony, mire gondol, vagy mit érez ő, így az özvegyasszonnyal kapcsolatosan, mi az, ami benne van, amit bevall magának, milyen érzésre vonatkozik itt. Bosszúság is, bíró és szerencse.
gyermek. Milyen gyermek? Mire vonatkozik itt a gyermekbetegség? Az özvegyasszonyra ugye megkérdeztem, hogy mire vonatkozik, ki ott a bosszúság, a bíró, a szerencse, a gyermek és a betegség. Itt megint vonatkozhat a gyermek arra, hogy kísérletet tett mondjuk egy új szakaszt indítani az életében, új érzéseket magáévá tenni, viszont azok nem jártak sikerrel, mert hogy betegséget eredményeztek, tehát így lelki betegséget eredményeztek nála, mert ugye kijött a bosszúság, a bíró, és ez azt jelenti, hogy nagyon sok negatív benyomás éri a mindennapokban, és csak a szerencsében reménykedik, hogy ez a helyzet így megváltozik, mert ugye mind látjuk, hogy próbált ő más irányt váltani, de az sem jött be, hiszen ott is belebetegedett. Mit jelent itt az ellenség? Mire vonatkozik az érzései között az ellenség? Megnézzük azt. Az ajándék és váratlan öröm, és még a levélre üzenet, és mi az, amit szeretne? Szenvedélyt. Az ellenségre kijött az ajándék, váratlan öröm, levél, üzenet és szerencsétlenség, ami jelen esetben inkább azt gondolom, hogy volt benne egy olyan érzés, egy olyan vágy, vagy egy olyan helyzet, ami ilyen váratlanul egy nagyon kedvezően alakultak a dolgok, és nagy remény volt arra, nagy lehetőséget látott arra, hogy kommunikáljon, és ez az ellenség meghiúsította ezt a kommunikációt, és valószínűleg ez az érzelmeivel kapcsolatos kommunikáció lett volna, ami egy nagyon erőteljes, hiszen egymás után kétszer is kijött a levél is, és az üzenet is, mint kommunikációs lap, és nagyon-nagyon szerencsétlenül élte meg ennek a meghiúsulását. Tehát ez ilyen nagyon mély sebet ejtett benne ennek a váratlanul jött örömteli helyzetnek a meghiúsulását, ami a szerelmével kapcsolatos. Jó, nézzük meg azokat az érzéseket, amelyeket ő még nem vall be magának, vagy tudja ő, hogy ott vannak benne, de így még nem akar velük szembenézni, mik ezek. Kijött az alsó sorban a vágy, a remény, a ház, a féltékenység és a halál. Nagyon erős benne ez a vágyakozás, mind testi, mind lelki szinten. Nagyon nyomatékosítja így a ház ezt az érzést, és nagyon nagy benne a félelem is, mert mindjárt megkérdezzük, hogy mire vonatkozik ez a félelem, hogy félelem vagy féltékenységet jelent. Ugye a féltékenység akkor ugye esetleg hármas kapcsolatnak is lehet a jelölője, és hogy a halál itt megint, ugye az előbb a gondolatainál már kijött, ugyanígy a végén a halál, és most itt a tudatalatti érzelmeknél is ott van a vágyakozás arra, hogy változzanak a dolgok. Mire vonatkozik itt a remény? Lássuk, miben reménykedik ő most, mi a reményei? Mi a házassággal kapcsolatos reményei, mit jelentenek itt? Milyen remény, milyen veszteség, hűség.
abban reménykedik tudat alatt, hogy igen, hogyha itt a 3-as kapcsolódásról van szó, vagy van neki valamilyen tartós kapcsolódása, hogy akkor ott elég furcsa, hogy abban nagyon stabilan veszteséget él meg, hogy azok helyre jönnek. Lássuk egyet, hogy a pozitív vagy negatív irányú változásban reménykedik abban. Igen, abban reménykedik, hogy ez a veszteséges kapcsolat, házasság, tartós kapcsolat, amihez ő még túlzottan, úgy érzi, hogy túlzottan ragaszkodik, ez így szűnjön meg. Tehát ő valamilyen módon ennek a kitartásnak a megszűnésében reménykedik tulajdonképpen. Nem azt mutatják a lapok, hogy a házasság megszűnésében, vagy a tartós kapcsolat, hanem hogy ő ne ragaszkodjon már ehhez ennyire, ehhez a nem működőhöz, ne ragaszkodjon ennyire. Mit jelent itt a féltékenység? Mire vonatkozik? Milyen hamisságra? Lelki, és még kijött rá a hamisság, a lelkész és az özvegyember. Ez mély lelki magányra utal, és ennek az eltitkolása, a saját maga elől, a mások elől való eltitkolására vonatkozhat itt a féltékenység és a félelem, hogy esetleg sokkal jobban elmélyül benne ez a magányosság érzés, mint amennyire bemeri vallani magának. Tehát, hogy sokkal mélyebb, sokkal jobban magányosnak érzi magát, mint amennyire azt ő bevallja magának. És ezért van itt a tudattalan érzései között, hogy nem akar még ezzel foglalkozni, bár tudja valahol egészen mélyen belül, hogy ő nagyon-nagyon-nagyon magányos. Lássuk, mi az a halál, mit szeretne ő változtatni. Mit szeretne ő változtatni? Szeretné megváltoztatni, nagyon szeretné megváltoztatni azt az állandósult szomorúságot, ami benne van, és azt a nagyon nagy érzelmi távolságot, amit ő érez. Valószínűleg arra vonatkozhat itt ez az érzelmi távolság, hogy távolságtartás, hogy ő nem engedi meg magának az érzéseket. Most itt, ha igazából megnézem, itt a tudat alatti, tehát a be nem vallott érzelmi szinteken vannak az érzések, és a valódi érzések során az egyetlen a szeretet, szerelem érzése az, ami megnyilvánul, a többi az mind az elrejtett síkon van benne, és szeretné, ha ebben változás történne. Lehetséges, hogy ő benne ennek a nagy magánynak következtében olyan gondolatok is megfogalmazódnak, hogy erre ráébred, saját magától ráébredt, hogy ez így nem teljesen kerek, ez így nem annyira jó, senkinek nem használ vele, hogyha ezt így él ezen túl is, mint ahogy eddig élte meg ezeket az érzéseket. Ez bárhogyan is alakulnak a dolgok, mindenképpen csak pozitív változást fog neki hozni, mert
mert a személyisége ezáltal biztosan fejlődött is, és akárki is lesz, akárki mellett is fog majd lehorgonyozni, annak csak jót hoz ez. Jól van, akkor hát így levezetésképpen most megnézzük, hogy mi az, amit rólad gondol, és mi az, amit irántad érez. Erre vonatkozólag kérek először, mit gondol rólad, kifejezetten rólad, veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak tudatos szinten. Most csak azt nézzük meg, hogy tudatos szinten milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan? Az biztos, hogy erős gondolatok járnak a fejében. Kijött a veszteség, a szerencsétlenség, a ház, a vágyakozás és az ellenség. És itt nekem valójában a szerencsétlenség most inkább a szenvedélyt jelöli, és veled kapcsolatosan nagyon erős vonzalmat érez, és nagyon hiányol téged, és nagyon-nagyon erős a vágy, mert úgy utána meg ugye ott van a vágyakozás lapja is. Viszont megint kijött az ellenség, hogy van valaki, aki mind ezt meghiúsítja, megakadályozza az ő életében. Lássuk, mit jelent itt a szerencsétlenség, mire vonatkozik itt a szerencsétlenség. És a gyermek, és kijött rá a szerencse, tolvaj, remény, gyermek és a levél. Nekem ezekből az jön, hogy ő gondolataiban nagyon szeretné, hogyha ez a meghiúsult szerencse, vagy meghiúsult vágyai, azok újra előtérbe kerülnének, és új szakasz indulna az életében, a gyermek és a levél. Azt jelenti, hogy mindenképpen szeretné a kommunikációt újraindítani, és a reménnyel nyomatékosítva nekem azt is jelenti, hogy ő ezt így nagyon-nagyon komolyan már a fejébe vette. Lássuk, mit jelent itt az ellenség. Én ugye az előbb már mondtam, hogy valószínűsítem, hogy itt 3-as kapcsolódásnak esélye van, vagy hogy harmadik energiának a jelenlétének nagy esélye van, hiszen minden egyes kirakásban előjön az ellenség, tehát van valaki a környezetében, aki az ő terveit folyamatosan és állandóan meghiúsítja, és itt megint az jött ki veled kapcsolatosan is, hogy még ha ő egy tartós kapcsolatot szeretne veled, akkor is ott van a harmadik energia, aki állandósult már az ő életében, de úgy állandósult, hogy negatív szinten, tehát hogy minden szinten szipolyozza, ellen tart neki, ellenáll, és ellene dolgozik. És teljesen mindegy, hogy ő mire gondol veled kapcsolatban, tartós kapcsolatra, vagy csak a vágyaira, ez az energia, ez a harmadik energia, ez ott van, és mint egy csendőr vigyázza az ő birtokát. Most valahogy ez jön, hogy mintha az ő birtoka, az ő tulajdona lenne. Úgy vigyázza ez az ellenség.
Jó, lássuk akkor most, hogy milyen érzései vannak feléd, mit érez irántad, bevallott szinten, mit érez ő irántad, milyen érzései vannak irántad, mi az, amit érez. Mit érez irántad? Mit érez irántad? Kijött a hűség, az ellenség, az üzenet, a gondolat és a tolvaj. Megint itt az ellenség, és teljesen mindegy, hogy ő mit érez, hogy mennyire hűséges feléd, mennyire érzi azt, hogy te az ő életének része vagy, és ő a tiédnek. Itt az ellenség, az érzéseiben. Megkérdezzük újra, hogy ki vagy, mit jelent az ellenség, mi az, ami itt mit jelent a bíró. Ugye kijött rá a szerelmes nő, a levél, a bosszúság, a szerencsétlenség, a bíró és a szomorúság. Itt az ellenség egyértelműen ugye azt jelenti, hogy az a személy, aki megakadályozza őt abban, hogy az ő szíve választottjával együtt legyen, beszéljen, kommunikáljon, és ez rengeteg bosszúságot okoz neki, nagy-nagy szomorúságot okoz neki, és láthatóan nagyon gondolkodik rajta, hiszen itt kijött a gondolat. És mi az, amin gondolkodik ő? Lássuk, mi áll még milyen betegség? Özvegyasszony, ki az özvegyasszony itt, vagy mit lehet tudni róla? Mit lehet? A gondolatai között megint feltűnik a harmadik energiának a jelölője itt, az özvegyasszony, aki miatt szinte beteges érzései, tehát fájdalmai vannak, mert az érzései között jelenik meg a találkozás, amit nagyon szeretne, erre gondol, de ott van a harmadik energia, és utána a tolvaj is, tehát hogy ez az érzései között jelenik meg az utánad való nagy vágyakozás mindenképpen. Úgyhogy kijött a szerelmes nő, tehát az érzéseire egyértelműen ott van, hogy mély érzései vannak irántad, és nagyon hűséges is irántad, vagy hozzád kitart, nagyon vágyik rád, gondolati, érzelmi szinten, és pillanatnyilag csak ennyit tudunk. Reméljük a legjobbakat, mindenkinek a legjobbakat, vagy mindenki számára a legjobbakat, és én azt gondolom, hogy akkor járunk el helyesen, mindenki, ha bármilyen helyzetben is van, hogyha mindig úgy kérünk segítséget, hogy úgy történjenek a dolgok, hogy mindenkinek a legjobban, számára a legjobban alakuljanak a dolgok. Köszönöm, hogy itt vagy, köszönöm, ha meghallgatsz, lájkolsz, feliratkozol, és hamarosan érkezem azzal, hogy vajon mit az ő szándékai. Köszönöm, sziasztok, minden jót kívánok!